Tudom, hogy haladni fogok. Oké. Pedig akkor belépettek, ha jó volt, nem? Így jó. Steve felvettem tívből, már nem volt már konyhó. Hol menjünk? Az napfákról. Itt vagyok már. Gyerek még bent maradt, nyisd ki. Ki? Az a gyerek, hát mit tudja mi? Istenem. Ki tudja mit lopok? Gyerek ki. Mit loptál? Hogy mutazzál csak meg. Zárkát miért loptad el? Elloptak? Kis Hol vagytok? Hát nézd meg, ott van nálad. Gyere már ki. User joined your channel. Jó, nem érek el, gyere ki. Srácok, Anyag. beálltatok? Eszély, Hallod, ennek a gyereknek kéne dívül. nem kap. Nem kapsz, menj ki. Várjuk, a kapitánysági voltunk már. Beálltatok? Ne haragudj, én nagyon nem értem, mit mondasz. Bent vagyunk a napbázison. Igen, itt vagyunk garázsban. Nyisd már ki az ajtót. Garázsban. SF rendőrség a napbázis. OC mondtam, mit nem tudják. Mond. Nyisd már ki az ajtót. Mit nyissak ki? A raktár, ez a bolond biztos gyerek, nem. bejött, bazd meg, azt vette fel a koltot. Beálltatok? Be. A házban? Itt vagyunk a naphákon, SF rendőrségen, lent a garázsban. Érted? Ez durva volt, bazd már kész, Dani. Mit csinál? Össze-vissza beszél. Te nagyon okos, te szerencsecsomag, ami a rákot írka. Anya ég. OMFG. Atya.